Amikor az embernek már elege van a hetek óta tartó ködből, akkor elég sok elvetemültségre képes. Mondjuk én konkrétan arra, hogy főtekerek ide a köd fölé, és ha csak foszlányokba is, de látok egy kis napsütést. Úgy látom, rajtam kívül van más elvetemült is. A megfelelő öltözet igazából az a kulcsa a dolognak. Főfelé 2 darab téli nadrágot szoktam húzni, fölül egy egyszerű rövidujjú bringásmez, meg egy téli hosszújú, és amit most kipróbáltam, ez nagyon jól bevált, ez a fogyiöv, ez a neoprén has, mit tudom én, tépőzáras cucc, jó vesevédő, meg nem fázik az ember hasa. Aztán lefelé föl szoktam húzni egy száraz kesztyűt, száraz aláöltöző, száraz nyaksár, száraz sapi, szélmellény, és akkor biztos, hogy nem fázik az ember. De hát, ez fantasztikus látvány. Ezért megérte. Amikor télen ilyenek a látási viszonyok lenn a hegytövénél, meg lenn a városban, a legfontosabb dolog szerintem a jó láthatóság, hogy észrevegyenek a ködbe. 2 kis videóval meg is mutatnám, hogy a Garmin lámpák azok mennyire jól látszanak ebbe a ködös időbe. Nézzétek, itt az egyik. Az első lámpa az a Garmin Varia U800, ez egy GPS vezérelt lámpa, 800 lumen tud villogva, folyamatos fénnyel. Összeköttetésben van a Garmin komputerrel, és sebesség függvényéből változtatja a fényerejét este. A hátsó lámpa az meg egy Garmin Varia RTL 515, ez egy radaros hátsó lámpa, ez is összeköttetésben van a komputerrel, és kijelzi, hogyha mögötted jön egy autó, és mutatja egy kis pöttyel az autó távolságát. Ez baromi hasznos ilyenkor ködbe.